Újra koncerthelyszínné alakult Sárospatak több tere a zene ünnepén. A járókelők mindenféle zenét hallgathattak séta közben. Vonósok, gitárosok, rockzenekarok szórakoztatták a közönséget, többségükben helyi zenészek. Ez leginkább azt gondolom a patakiaknak szól, egyfajta közösségépítő erő. Aki erre sétál, az látja, hogy mondjuk Gombos Levente, aki a fotósként közismert a városban, ő remekül játszik dudán. Nem biztos, hogy ezt tudták róla többen, de Levente örömmel vállalta, hogy két alkalommal is fúj majd itt a helyszínen. Nagyon sok olyan zenész van, akiről nem tudják, hogy ő valamilyen hangszeren játszik. A hiltéri dudás játékát az egész város központban hallani lehetett. Gombos Levente szinte első hallásra szeretett bele a Kecskefejű zeneszerszámba. Többféle hangszerrel próbálkoztam már gyerekkorom óta. Legutóbb tévében, rádióban hallottam a dudát, és nagyon megtetszett. Aztán utána néztem az interneten, több felvételt megnéztem, és aztán ez megtetszett, és utána néztem, hogy hol lehet egy ilyen hangszert beszerezni. Nem csak a műfajok és a hangszerek sokfélesége jellemezte a pataki zene ünnepet. A fellépők között minden korosztály képviseltette magát. A fiatal együttesek a rockzenével, az idősebbek kórusművel vagy éppen régi hazai slágerekkel szórakoztatták a közönséget. A gitár, ami az egyik legnépszerűbb utcai hangszer, nem hiányozhatott a kollektív utcazenélésből. Hoztam instrumentális, klasszikus darabokat, könnyűzenei darabokat, amiket igyekszek énekkel is kísérni, valamint, hogyha van rá lehetőség, és itt az érdeklődők egyre jobban majd körénkcsoportosulnak, akkor esetlegesen meg is énekeltetni őket. A komoly zenét a Farkas Ferenc Művészeti Iskola képviselte, növendékek és tanárok muzsikáltak a járókelőknek. Mindig partnerek vagyunk, és mindig nagyon nagy lelkesedéssel veszünk részt, akár itt a városunkban, akár Sátoraljaújhelyben, vagy bárhol, ahol felkérnek, hiszen bárki hallgat minket, mindenki csak gyarapodik azzal, amit mi próbálunk a gyerekek szívébe, lelkébe és tudásába beleönteni. A járókelők örültek az utcazenének, gyakran megálltak néhány percre zenét hallgatni, este pedig sokan jöttek a muzsikaszóra kikapcsolódni egy-egy üdítő mellett. Én maradjam!